Kérem, foglaljanak helyet. Vitéz Molnár Gazsó János nemzetes urat, a vitézi rend főkapitányát, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. A beszéd elhangzása után a kormányzó úr lovasszobrára kérjük nagylelkű adományokat, melyeket majd az elkövetkezőkben kihelyezett urnába gyűjtünk. Ünneplő nemzetes magyar gyülekezet! Dicsértessék az Úr Jézus Krisztus, áldás békesség! Vitézi rend főkapitányaként külön köszöntöm dr. Vitéz Lemhényi Zsigmond András, határon túli helyettes főkapitány urat, konzulját, dr. Miklós András urat, a Máltai Lovagrend nagytisztjét, Vitéz Rainer Schmidt urat, a Bajor Katonai Szövetség tartományi elnökét, Franz Fritsch urat, a Nemzetközi Tartalékos Szövetség elnökét, Pavel Vasecnik urat, a Lengyel Köztársasági Lövészszövetség parancsnok helyettesét, polgármester urakat, az egyházak képviselőit, képviselő urakat, tábornok urakat, főtiszt és tiszturakat, határon túli rendtársaink küldöttségeit. Bajtársi tisztelettel üdvözlöm Németországból a Vitézi Renddel szövetséges Bajor Katonai Szövetség, Nemzetközi Tartalékos Szövetség és Lengyelországból a Köztársasági Lövészszövetség megjelent tisztjeit. A vitézség és a rendíthetetlen hazaszeretet megjutalmazásának ünnepségére jöttünk ma ide. Az évenként megismétlődő vitézavatás egyike legszebb hazafias ünnepeinknek. Az első világháborút szabadkőműves cselszövések folyamata robbantotta ki, és mi magyarok az becsülettel és erőnkön felül végigharcoltuk. Szövetségesi hűségünket sok más európai népnek példaként állíthatjuk. Történelmünk rég letűnt vitézei, a csillagok közül letekintve méltán lehettek büszkék a háborúban hősként harcoló magyar katonákra. Azonban a háttérben gyáván megbújó pénzemberek és az őket némi alamizsnáért kiszolgáló politikusok egy része orvul hátba támadta nemzetünket, és kiszolgálta azt a győztes hatalmak számára. Nemzetünket galád módon eláruló erők, hogy teljessé tegyék, amit elkezdtek, hazánkra szabadították az istentagadó vörös rémet, a kommunizmust. A háború során otthon gyáván megbújó vörös proletárok véres 133 napja még több kint és gyalázatot hozott, és sokat szenvedett drága hazánkra. Az ezt követő időszakban olyan békét kényszerítettek ránk, ami a magyar nemzetet soha nem látott mélységbe taszította. Ezekben az időkben sok ember úgy érezte, hogy Isten megfeledkezett a magyarokról. De az Úr soha nem hagyja magára azt a népet, mely hisz ő benne. És maradt még a csonka hazában annyi istenhívő magyar, kiknek imádságai meghallgatásra találtak. Az Úr látva, hogy az igaz magyarok hite rendíthetetlen, és a rájuk mért próbát kiállták, Isten áldott a vezért küldött népünknek. Ez a vezér volt nagybányai Horthy Miklós. Horthy Miklós olyan családban nőtt fel, ahol az anyatejjel szívta magába az Istenben való hitet és az oldhatatlan hazaszeretet. Nemzeti sereg fővezéreként, majd kormányzóként sem feledkezett meg a háborúban hősiesen harcoló magyar katonákról. Messze a magyar jövőbe látó gondolat párosult egy a hazáját szerető szívvel, mikor a magyar vitézi rend életre hivatott. A vitézi rend gondolata egy végbeszélybe sodort ország, egy megalázott nemzet, de önerejéből is élni akaró nemzet őserejének megnyilvánulása. A vitézi rend eszmei világa dicső magyar múltunk hagyományaiból táplálkozik. A rend célja önzetlenül a hazát szolgálni, szenvedni, és ha kell, harcolni érte. Ezek az eszmék és gondolatok ma 2012-ben sem elavultak. A nemzethűség és vitézség soha el nem halványuló emberi érték. Elmondhatjuk, hogy az emberiségre olyan próbatételek várnak, mint még talán soha. A napi híreket látva szinte csak háborúkról, katasztrófákról és gyűlölködésekről olvashatunk.
Az egész világ forront, és mint kitörni készülő vulkán, izzó tüze készül lecsapni. Azok a gyalázatos, titkos erők, melyek évezredek óta a nagyvilágot megrendítő változások mögött álltak, ma is arról igyekeznek meggyőzni minket, hogy minden rendben van. És a napi gondoktól megfáradt emberek nagy része ezt el is hiszi. Elhiszi, mert megfáradt, és az eléje varázsolt rózsaszín ködben már csak abban bízik, őt békén hagyják. Az emberiség egy része fehér galambokat ereget, és arról a világbékéről beszél, mely soha nem is létezett. Még a másik tábor fegyverkezik, és az alkalmas pillanatra vár. És mindkét tábor mögött ugyanaz a cselszövő titkos hatalom áll. Ennek a hatalomnak az ókor óta csak egy istene van, a pénz. És a hatalomért, a pénzért bármire képesek. Nekünk magyaroknak, amióta csak visszatértünk a Kárpát-medencébe, nincs könnyű dolgunk. Szinte nem telik el év, hogy ne kéne mérhetetlenül nehéz próbák sorát kiállnunk. Drága magyar hazánk most is nehéz időket él. Idegen hatalmak a kardnál és a tanknál milliószor veszélyesebb fegyvert támadnak ránk, a pénzzel. Pénz az ő csodafegyverük, mert pénzzel szinte mindent el lehet érni. Magyarország ma is mérhetetlenül nehéz időket él. Nap mint nap tanúi lehetünk, milyen rafinált módon törnek létünkre. Gyermekeinket kitűnő képzettségük dacára nem tudjuk elhelyezni. Friss diplomával vagy szakmával a kezükben kénytelenek elmenni idegen országokban, sokszor alantas munkát végezni. Itthon gondot okoz munkák gyümölcsét értékesíteni. Mesterséges módon szítják a feszültséget az itthon élő lakosság körében. Megosztanak minket, hogy uralkodhassanak rajtunk. És még hosszan sorolhatnám azokat a magyar ellenes cselekedeteket, amikkel térdre akarják készíteni ezt a dicső nemzetet. Nekünk, vitézeknek át kell látnunk ezeken a ravasz és utálatos praktikákon. El kell mondanunk és meg kell értetnünk mindenkivel, hogy szűk határainkon belül csak közös érdekeink lehetnek. Ma, amikor újra forr a világ mindenfelé, résen kell lennünk és keményen kell állnunk, mint sziklának a tomboló viharban. Magyarok, vitézek, éberen álljatok őrt egy csonka magyar hazában, és annak gondosul elcsatolt területein is. Nem tudom még milyen ítéletek és próbák várnak ránk, nemzetünk sorsa az Úr kezében van. De hiszem és tudom, hogy a boldogságos Szűz Mária országaként, ha hitünkben erősek maradunk, minden gond és baj felett győzedelmeskedünk. Nem lehet a véletlen műve, hogy bár történelmünk során szinte mindig világhatalmakkal hadakoztunk, mégis megmaradtunk. Elmúlt idők harcai nem voltak hiába valóak, dicsőségük beragyogja az eget. Magyar népünktől már annyi mindent elvettek. Most a hitünket és a lelkünket akarják elrabolni. Vannak erők, melyek a média nagy részét kezükben tartva, az oktatást szinte kisajátítva, már gyerekkorban igyekeznek elhitetni velünk, hogy kisország, kicsi nemzet vagyunk. Addig még a magyar kormány a pénzvilággal hadakozik, nekünk vitézeknek ott kell segítenünk, ahol csak alkalmunk nyílik erre. Vitézi őseink nem azért áldozták drága vérüket és életüket e hazáért, hogy mi, a késői utódaik tétlenül nézzük végig népünk sanyargatását, irtását, nemzetünk végveszélybe sodrását. Vitéznek lenni nem csak dicsőség, de annál inkább szent szolgálat és kötelesség. Ma, amikor új vitézeket avatunk, hiszem, hogy több ezeres kicsin, de elszánt seregünk tovább erősödik. Kitűzött céljaink felé Istenbe vetett hittel és egységes, erős akarattal kell haladnunk. Senki ne gondolja, hogy ez a harc, melyet a magyarság érdekében vívunk, könnyű lovasroham lesz. Itt bizony évtizedek óta embert próbáló álló háború van. Sok-sok árulással és cselszövéssel. Magyar nemzetünk és lelkiségünk erős bástyája a vitézi rend. Ezt azok is látják, akik amerikai népszavában hisztérikusan lefasisztáznak minket. Ha kicsit is ismernék a történelmünket és a vitézi rendet, akkor tudnák, hogy mind az alapítónk Vitéz Nagybányai Horthy Miklós, mind a rend elzárkózik a politikai szélsőségektől. De tudják ezt azok is itthon e hazában,
jobb vagy balszélsőségeket kihasználva, labancokat szolgálva. Ellenségeink mindenkit megtévesztve közöttünk járnak, bocskai ruhát viselve a vitézi egységről szónokolnak, miközben újabb vitézi csoportot hoznak létre, vagy támasztanak fel. Nemzetes hölgyek és urak, rendtársaim! Amikor a Szent Koronára felesküdve Pallós által avatva lettetek, vagy lesztek, a mai napon azt vállaltátok, hogy a haza érdekeit, a magyarság ügyét mindenek elé helyezve éltek és haltok. Magyarország számít a vitézi rendre, számít rátok. Vannak erők, melyek hamis jelszavakkal és tetszetős módon hamis útra akarnak vinni minket. Ti vitézek, e maroknyi magyarság virága, figyeljetek és őrködjetek. Ápoljátok azokat az erényeket, amelyek őseinket a haza földjére vezettek, és melyekkel megvédték ezt az Isten által nekünk kijelölt országot. Nem vagyunk annyian, hogy a széthúzásnak teret engedhetnénk. Azok az erők, melyek a vitézi rend ellen munkálkodnak, le fognak lepleződni, mint mindenki és mindenmely sátáni praktika. Istenbe vetett hittel és oldhatatlan hazaszeretettel nézünk szembe minden akadállyal, és legyünk azon úrrá. Kitűzött céljainkat a magyarság és a vitézi rend ellen áskálódó erők ellenére is végrehajtjuk. Mint mondtam, semmi sem az, aminek látszik. Furcsa világot élünk, azok igyekeznek számon kérni bennünket, akik minden módon akadályozni próbáltak, és próbálnak ma is. Tavaly, amikor itt a Székesegyházban meghirdettük, hogy alapítónknak, Vitéz Nagybányai Horthy Miklósnak lovasszobrot kívánunk állítatni, azt gondoltuk, hogy az egész nemzet megmozdul erre a nemes ügyre. De nem így lett. A média szinte csak a balliberális erők kezében van. És a régi kommunista taktikát alkalmazták, alig írtak valamit erről a kezdeményezésünkről. Amiről nem beszélünk, az nincs. Ennek ellenére a tervezett költségek egyharmada összegyűlt. Ebben a nehéz feladatban különösen kiemelkedő munkát végzett a vitézi rend USA törzskapitánysága. És mintha a média hallgatása nem lenne elég baj, még a magukat nemzeti beállítottságúnak feltüntető, közéig beépült emberek is a megosztottság sátáni praktikájához folyamodtak, ezzel is gátolva terveinket. De az Úr a nehéz pillanatban is a rendünkön volt. Ma már megtisztulva a rend erősebb, mint valaha. A tündöklő magyar égen, ahonnan Csaba királyfi is letekint ránk, nem feledkeztek meg rólunk. Örömmel jelenthetem a nemzetes magyar gyülekezetnek, hogy Székelyföldről, a történelmi 8 székből most ér haza az anyarendbe, a vitézi rendbe 130 vitéz. Szívem minden melegével, őszinte tisztelettel és szeretettel üdvözlöm a hazatérőket. Székely hűségük nem puszta legenda, hanem élő valóság. Jelentem továbbá, hogy a múlt vitézavatáson meghirdetett katasztrófavédelmi század, mely a váltásokkal számolva 300 főben lett megállapítva, taktoborzása már folyamatban van. És új barátaink, a Nemzetközi Tartalékos Szövetség már jelezte, hogy teljes ruházatukat, felszerelésüket részünkre biztosítja. Amit azt mi magyarok szoktuk mondani, bajban ismerszik meg a barát. És boldogan mondhatom, egyre több barátja van és szövetségese van a vitézi rendnek. Az ilyen új barátságok régi keletűek. Ennek jegyében vannak itt először lengyel bajtársaink is. A magyar nép és a lengyel nép barátsága és egymás kölcsönös tisztelete visszanyúlik a kora középkorra. Hiszem, hogy a német és lengyel katonai szövetségekkel meglévő fegyverbarátságok tovább erősítik népeink közötti baráti kapcsolatainkat. Tisztelt avatandó vitézek! Az előbb elmondott szavaim jól érzékeltetik, hogy mind a hazának, mind a rendnek szüksége van rátok. Ki saját maga álljon helyt az élet azon területén, ahol él és dolgozik. De a hazáját szolgálva a rend hűvitézeként tegyen meg mindent, hogy a vitézi rend célkütőzései megvalósuljanak. Hiszem, hogy a vitézi rend egy nagy család, és a család összetartó erejét mindenki ismeri. Úgy vélem, amikor a vitézek összefognak, nagy dolgokat tudnak véghez vinni. Magyar nemzeti létünk zászlóvivője a vitézi rend. Tartsátok magasra lobogónkat, mely hirdesse büszkén, hogy ez a föld a magyaroké, és az is marad. Legyetek ti az új magyar reménység, és égő fákjaként gyújtsatok tüzet minden csüggedő magyar szívbe,
hogy lesz még magyar feltámadás. Ne engedjetek a széthúzásnak, tiszta szívvel és erős karral szolgáljátok drága magyar hazánkat. Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában. Ámen. Isten áldja Magyarországot, Isten óvja a vitézi rendet. Sekrestjében. Még egyszer nagyon szépen köszönjük megtisztelő adományukat. Folytatjuk ünnepségünket. Hölgyeim és uraim, most az előléptetések, kitüntetések és elismerések átadása következik. Először a Bajor Katonai Szövetség kitüntetései kerülnek átadásra. Vitéz Rainer Schmidt úr, a Bajor Katonai Szövetség Würzburgi tartományi elnöke adja át a kitüntetéseket. Kérem, lépjen ki!
Bajor Katonai Szövetség Frankofónia nagykereszt kitüntetést adományoz Vitéz Molnár Gazsó János főkapitány úrnak. Für die Verdienste um den Bayerischen Soldatenbund und um die Kameradschaft Ungarn-Deutschland verleihen wir dir das große Ehrenzeichen des fränkischen Kameraden- und Soldatenkreises. Herzlichen Glückwunsch. Német-magyar bajtársiasság egyében Kicsit szeretném hangosabban, ha átnyújtani önnek ezt az emlékkeresztet. Nagyon szépen köszönöm. Azon fogok dolgozni, hogy a két nemzet, a magyar és a német barátsága tovább erősödjön. Vitéz Klaus Dieter Krüger nemzetes úrnak. Lieber Kamerad Kraus, für deine unermüdliche Arbeit, für die Kameradschaft Deutschland-Ungarn, im Bayerischen Soldatenbund, verleihen wir dir das große Ehrenzeichen des fränkischen Soldaten- und Kameradenkreises. Bajtársiasságunk jeléül önnek adományozunk ezt a keresztet, nagy munkáját köszönjük. Frankofónia érdemkereszt első osztályú kitüntetést adományoz Vitéz Mikec András főkapitány helyettes úrnak. Öreg bácsikhoz elmegy majd. Önnek is ugyanazt kívánom. Verleihen wir dir das Ehrenkreuz erster Klasse des fränkischen Kameraden- und Soldatenkreises. Herzlichen Glückwunsch. Hosszú évek bajtársiassága jeléül. Köszönjük szépen. Ich werde auch daran arbeiten. Vitéz Kis László törzskapitány úrnak. Liebe Lazi, für die viele Arbeit und die gute Bewirtung und für den schönen Aufenthalt in Ungarn und den Begleitschutz in Deutschland verleihen wir dir das Ehrenkreuz des fränkischen Kameraden- und Soldatenkreises erster Klasse. Herzlichen Glückwunsch. Gratulálunk, és bajtársiasságot jelöl, és a gyönyörű Magyarországon töltött napokért is köszönetül szeretnénk megköszönni ezzel az érdemrenddel a barátságunkat. Arany Frankofónia érdemkereszt kitüntetést adományoz Vitéz Kovács Krisztián nemzetes úrnak. Lieber Christian, ebenso für die viele Arbeit, den unermüdlichen Einsatz und vielen Fleiß, den du geleistet hast, verleihen wir dir das Verdienstkreuz in Gold. Hatalmas munkáért, a bevetésekért, barátságodért cserébe köszönettel adományozzuk neked az érdemrendet. Vitéz Kovács László nemzetes úrnak. Ő nem érkezett meg, de itt van. Lieber Laszlo, für dich gilt das Gleiche. Du bist bekannt beim Bayerischen Soldatenbund, mittlerweile von Afghanistan bis nach Finnland. Herzlichen Glückwunsch für das goldene Kreuz. Afganisztántól Finnországig ismert vagy már. Mindenki ismert téged, köszönjük szépen neked ezt a hatalmas munkát az érdemrenden.
Ezüst frankofónia érdemkereszt kitüntetést adományoz Vitéz Kovács Péter nemzetes úrnak. Lieber Peter, für dich gilt das Gleiche, für die unermüdliche Arbeit und die gebrachten Leistungen für den Bayerischen Soldatenbund und den Vitesserent und vor allem bei den Husaren verleihen wir dir das Verdienstkreuz in Silber des Fränkischen Kameradensoldatenkreises. Azért a teljesítményért, amit a huszárokért és a vitézi rendért nyújtottál, köszönettel adományozzuk neked ezt az érdemrendet, és további jó munkát kívánunk. Vitéz Szilágyi Tibor nemzetes úrnak. Lieber Tibor, für dich auch alles Gute für die Leistungen. Und hiermit verleihen wir